mindenképp, ha lehet, akkor használjunk domborított matricát, és törekedjünk arra, hogy megfelelően adaptált matricával feszes kontaktpontot alakítsunk ki, és addig nem menjünk tovább a kezelés folyamán, amíg ennek a feltétele nincsen meg, mert abban az esetben a sikertelenség garantált már abban a pillanatban. Én Döbrentei Zsolt vagyok, és főleg esztétikai fogászattal foglalkozom, restauratív kezeléseket végzek legtöbbször. Miről szól az előadása, és miért tartja fontosnak ezt a témát? Az előadásom során matricással kapcsolatos gyakorlati tippekről és tükrökről beszéltem, és azért ezt nagyon fontosnak, mert a napi gyakorlatban rengeteg olyan restaurációt kell végeznünk, ahol matricák alkalmazása nagyon fontos. Igyekeztem az előadás folyamán összerenni azokat a tippeket és gyakorlati trükköket, hogy mely eszközök segítik a munkánkat legjobban, hogy az hatékonyan, szemléltető módon és ezáltal eredményesen tudjunk dolgozni. Ön szerint melyik az a leggyakoribb hiba a matrica rendszerek használatában, amely leginkább rontja az esztétikai végeredményt? Azt gondolom, hogy hajlamosak vagyunk arra, mint fogorvosok, hogy esetleg a hatékonynak tűnő gyors megoldásokat válasszuk, ezáltal olyan matricát használunk, ami egyszerre megoldja még egy meziális és disztális résznek a felépítését, és egy ilyen Tofel-Meyer matrica rendszer alkalmazásával nem alakul ki megfelelő kontaktpont, utána a paciensünknek ételbeszorulás alakul ki, és ezek után pedig vagy ezt is vesztünk, és a paciens eltűnik, vagy pedig ha visszajön, akkor újra munka révén anyagilag, illetve energiában plusz kell beletenni, tehát ilyen szempontból a utómunka, ami egy plusz probléma, illetve esztetikailag is kedvezőtlen eredményt érhetünk el. Milyen klinikai indikációban preferálja a szekcionált matrica rendszereket a körkörös rendszerekkel szemben? Ha nagyon röviden válaszolnék, akkor minden indikációt mondanék, ennyire azért nem sarkosan fogalmaznék, tehát van a körkörösnek is indikációs területe, inkább azt mondom, hogy vagy ideiglenes megoldás, egy preendo felépítés, csomagfelépítés, tehát vannak olyan részek, ahol ez egy hatékony, gyors megoldás, és nincsen fontossága a kontaktpont kialakításának, vagy a sorvégi hiány esetében, de hogyha vannak szomszédos fogalak, és szeretnénk egy minőségi, igényes munkát csinálni, akkor azt mondom, hogy minden esetben érdemes inkább domborított matricákat használni, szekcionáltat. Miért érdemes részt venni a magyar fogorvosi közösségnek az upgrade-en? Számomra idén nagyon különleges volt az upgrade azáltal, hogy ide Ausztriában élek, és így a fogorvosi társadalomból picikét jobban kiszakadtam, és jó volt újra látni azokat a régi arcokat, barátokat, kollégákat, előadótársakat, akivel találkozhattam. Ezáltal egy közösségi szerepe is van, szerintem minden fogorvosnak, számomra idén ez nagy jelentősége volt, hogy régebben láttam ismert arcokat. Minden kollégának nagyon jó szívvel ajánlom, hogy az idei jól sikerült upgrade kongresszus után jövőre is vegyen részt rajta, mert találkoztunk régi ismerősökkel, barátokkal, és hazai, sőt nemzetközi előadókat is meghallgathatunk utányos áron és érdekes témákban.